Sziasztok, ez itt a Boys. Kezdjük. A mai videóban Epsteinről fogunk beszélni, kicsit az életéről, meg az, hogy mit lehet róla tudni. Már is átadom a szót a kollégámnak. Ki a kolléga? Viszont kezdjünk el szerintem komolyan beszélni erről a témáról, mert ez egy nagyon mély és komoly téma. Szerintem Jeffrey Epstein nevét, amikor meghallja az ember, egyből valamilyen nagyon komoly botrányra gondol. Te is így vagy ezzel az egésszel? Persze, abszolút. Hát ugye mostanában a csapból is ez folyik. Ez a téma, meg szerintem egy jó pár éve már, mióta kiszivárogtak az első fájlok, első képek, benne van az embernek a tudatalattjába is, hogy amint meghallja ezt a nevet, hogy Jeffrey Epstein, ezzel az egész történéssel, botránnyal hozza egy huzamba. Igen, pedig szerintem ez nem csak egy botrány, hanem ez egy nagyon-nagyon komoly történet. És szerinted miért lett Epstein neve ekkora szimbólum, miközben más hasonló ügyek pedig csak szimplán elcsendesedtek a világban? Hát szerintem azért ilyen nyomós ügy, legalábbis amelyik ennyi elitembert megmozgat, még nem nagyon volt, esetleg a Didi ügy, de az is elég sokáig címlapsztori volt, plusz elég sokan foglalkoztak vele, de ez viszont szerintem egy kicsit durvább volt, mivel ugye az elszeparáció, az, hogy mennyi minden dolog történt, az, hogy mindenhol videókamerák voltak, meg az, hogy tényleg nem csak hírességek, celebek, hanem a világ vezetői is jelen voltak ezeknél a buliknál. Igen, amúgy szerintem is ez nem egy olyan sztori, ahol csak szimplán van egy gonosz ember a világban, és mindenki más egy ártatlan, meg egy angyal, hanem tényleg ez egy olyan történet, ahol nagyon sokan tudtak valamit, és nagyon sokáig senki nem akart tudni róla erről az egészről. Igen, Viszont igen. szerintem ássunk bele így az elejére, maga Jeffrey Epstein életére, így a gyerekkorára, meg a kiindulásokra. Te mit tudsz róla? Hát ugye Epstein 53. január 20-án született, igazából az apja egy parkfenntartó volt, anyja pedig egy iskolai titkárnő, szóval abszolút középosztálybeli családba született. Fontos megjegyezni, hogy középosztálybeli munkás zsidó családba. Viszont Igen, ugye, meg nem is volt egy csoda gyerek, én azt olvastam. megmondom őszintén, zongorista volt, elég magas szinten űzte ezt a zenei iparágat, és elég sok minden nyert is, és viszont nem volt kiemelkedő, így unblock, de matematikai készségei jóval meghaladták a kor társaiét. 16 évesen két osztályt is előreugrott, szóval 16 évesen egyből le is érettségizett, és 20 évesen diploma nélkül már matematikus tanári állásba kezdett, mivel két egyetemről is kidobták, de ennek ellenére is elérte azt, hogy matematikai tanár legyen, neki meg diploma se kellett hozzá. Hát nekem ez felvet egy olyan kérdés, hogy hogyan lehet valaki egy elit intézményben úgy jelen, hogy papíron meg se felel. Hát Szóval ez az egész történet egy visszatérő mintája egy az egésznek, ez a tanáros dolog, hogy Epstein ott is már bemutatta azt, hogy újra és újra olyan helyekre került be, ahova mások csak hosszú évek munkájával jutottak el. igen, és ez még ugye csak a kiskapu volt, ezután jött az áttörés, amikor már a Wall Street lejutott el úgy, hogy igazából semmilyen különösebb végzettsége nem volt. Én nem tudom, hogy milyen szinten állt matematikailag, de lehet, hogy azzal húzta meg nagyon így magát, vagy ez volt az, ami kihúzta őt a tömegből. Szerinted, és mit gondolsz, szerinted már itt megjelentek neki a protekciók? Lehet, hogy már volt valaki, aki már akkor is felfedezte őt, amikor még csak tanárnak készült, vagy tanár lett egy intézményben? Megmondom őszintén, szerintem ott még nem, valahogy beügyeskedte magát a Wall Streetre, és szerintem ott volt az a pont, amikor elindult ez az egész protekciós díj, mert neki ugye egy nagyon érdekes személyisége volt, hyperfixer, ami azt akarja, hogy igazából mindenhova be tudott férkőzni, mindenkivel megtalálta a közös hangsúlyt. Igazából nem volt az, hogy egy oldalnál letette az zászlóját, és akkor csak mellettük vagyok, hanem mindenkinek tudta, hogy mit kell mondani, és szerintem ez nagyon rátette arra, hogy ilyen gyorsan, ilyen magasságokba jutott el. Igen, hát akkor itt már rá is térhetünk a felemelkedésére, meg arra, hogy hogyan is lett
gazdag, mert ez nem egy klasszikus sikertörténet, nincsen mögötte semmilyen ikonikus cég vagy termék, vagy valami forradalmi ötlet, amiből az emberek meggazdagodnak. Itt gondoltunk Bill Gatesre, Elon Muskra, mindenki valamit feltalált, és azáltal lett gazdag, viszont ő nem. De mégis megjelent nála a luxus, így hirtelen a semmiből magángépek, nagyon sok ingatlanja volt, különböző országokban volt, egy saját szigete is, és egyre befolyásosabb vendéglistája volt. Igen, hát ugye ez a pénz első nagyobb vagyonához akkor jutott, amikor Les Wexnernek a pénzét el tudta kezdeni kezelgetni. Ugye Les Wexner a Victoria's Secretnek a milliárdos vezérigazgatója, vagyona körülbelül 9 milliárd dollár, szóval nem kis pénzről beszélünk, Ohio leggazdagabb embere. És ugye amikor bemutatták neki, Robert Meister 1980-as évek közepe, vége fele, akkor kezdődött ez az úgymond barátság, viszont Harold Levin már akkor is figyelmeztette a vezérigazgató urat, hogy ez egy patkány. Szó szerint patkánynak nevezte már akkor is Epstein, mert ő lehet a dolgok mögé látott kicsikét, hogy ez a srác mindig oda beszél, ahol épp van. Napraforgó, nevezhetjük úgy is. És ugye amint megköttetett az a szerződés, amit egész odáig még nem látott a világ, hasonlót se, hogy teljes kontrollt érvez Wexner vagyona fölött, onnantól szerintem már minden meg volt írva, és már csak pillanatok kérdése volt, hogy beteljesüljön ez a katasztrófa, ami megtörtént. Igen. És milyen kapcsolatai voltak még? Te tudsz erről valamit? Mert én tudok olyanokról, hogy nagyon-nagyon sok befolyásos emberrel jóba volt, mint például Donald Trump, akivel közös képei is vannak, meg Bill Gates-el, és érdekes, hogy mind a ketten tagadják most per pillanat ezt az egész fájdolgost, meg hogy ők nem voltak ott a szigeten. Te kit tudsz még? Ki az, akivel nagyon jóba volt? Hát azt tudom, hogy különböző professzorokkal, például ugye egyik nevesebb Stephen Hawking, vele is van közös képe, mert ugye amikor ehhez a nagy összeghez hozzájutott, utána rá nem sokkal elkezdett hatalmas pénzeket adományozni, ugye 9 millió dollárt adományozott a Howardnak, ami egyből úgymond fehér kaput nyújtott neki ahhoz, hogy különböző professzorokkal, meg tudós emberekkel tudjon együtt tevékenykedni, tudjon együtt mozogni, és ez már egy státuszszimbólumot adott neki, hogy bekategorizálta magát az elitbe, de nem csak abba az elitbe, akinek pénze van, hanem aki tudást képvisel. Hát igen, meg szerintem neki egy olyan hatalma volt, ami nem csak a pénzről szólt, meg a vagyonról, szóval ő nem csak egyszerűen gazdag volt, hanem neki volt egy ilyen kapcsolati csomópontja is. Ugye ez az érdekes ebben az egészben, hogy ő embereket kötött össze egymással, ajtókat nyitott ki, meg információkat mozgatott. És az ilyen emberek nem hangosak, nem feltűnőek, de mindenki felismeri őket, mert nagyon-nagyon hasznosak. Lehet, hogy akkor ő csak egy bábú volt, akit felhasznált az elit? Volt egyáltalán elit? Te mit gondolsz erről? Hát szimplán lehet, ugye én megmondom őszintén, szerintem biztos, hogy valaki mozgatta a szálakat hátulról, és Epstein erre egy tökéletes figura volt, hogy őt tologassák jobbra-balra. Nem volt egy hülye ember, szóval nem mondom, hogy kihasználták, szerintem az ő része is benne volt rendesen, valami nem volt ott rendben a fejébe, de biztos, hogy irányítgatták, hogy mit csináljon, kiket hívjon meg a bulira, mit próbáljon azzal az emberrel megcsináltatni. Ugye szerintem az egésznek az volt a lényege, hogy bizonyos befolyásos emberekről kompromitáló felvételeket tudjanak szerezni. Az, hogy ki, erről vannak ugye különböző feltételezések is. Van, aki azt mondja, hogy Izrael, van, aki az oroszokat mondja, van, aki a zsidókat mondja. Én megmondom őszintén, ahogy így utána néztem, Izraelről van a legtöbb feltételezés, ugye az izraeli miniszterelnökkel, aki 91-től 2001-ig volt kormányba, Ehud Barakkal elég jó kapcsolatot ápoltak, 36 alkalommal is találkoztak, és ugye 2008-ban, amikor megtörtént ez az első büntetése, az első börtönbüntetése, Izraelbe akar deportálni, de az valamiért nem valósult meg. Érdekes. Nagyon érdekes. Akkor feltételezhetjük azt szimplán, hogy ő egy bábú volt, akit irányítottak, mert
azon a szigeten például, meg érdekes, nagyon sok ingatlanjában, nagyon sok kamera be volt építve, kamerarendszer be volt építve, szóval akkor próbálták kiszedni ezekből az emberekből az információkat, meg próbáltak ellenük készíteni videókat, vagy szimplán ez egy szekta, vagy valamilyen kis elit csapat volt, akiben beletartozik például Donald Trump, meg Bill Gates, meg hasonló emberek, akik ott voltak a szigeten, és ők is szórakozásból mentek el, és tudták, mi fog történni, vagy szimplán meglettek hívva, és azért tették a kamerarendszereket, hogy próbálják őket majd később zsarolni. Te erről mit gondolsz? Hát a kamerarendszereket szerintem abszolút azért tették oda, hogy legyen mit zsarolni később, mivel ugye a konyha, a hálószoba, a fürdőszoba mindenbe volt kamerázva. És megmondom őszintén, még ha egy embernek vannak is ilyen betegvágyai, hogy ezeket kiélje, nem úgy fogja, hogy CCTV-n megy közbe az adás, és nem tudja, hogy ki látja, vagy nem tudja, hogy ki fog felé visszaélni azokkal a felvételekkel. Visszatérve arra, hogy tudták-e, hogy hova mennek és hogy mi fog történni, ha azt nézzük, hogy ezek az emberek dollármilliárdosok, és ha egy kicsit józan paraszti észszer gondolkodunk, ugye minél több pénzed van, annál több szabadságod van, annál több mindent átéltél. Nyilván, ha beülsz egy Ferrari-ba 127-ére, nem fog olyan érzést adni, amit adott elsőre. Szóval mindig új dolgot kell keresned, amit kipróbálsz, és megmondom őszintén, hogy szerintem van az a szint gazdag embereknél is, amikor már egyszerűen mindent megcsináltak, mindenféle nővel együtt voltak, mindenféle beteg vágyukat szexuális téren is kiélték, és akkor lehet, hogy jött ez a lehetőség nekik, amit úgy láttak, hogy baszki, ezt még nem csináltam, menjünk oda akkor. Szóval akkor itt már rá is térhetnek szimplán a bűncselekményekre. Mit tudunk, mik történtek a szigeten, amik nem csak a szigeten történtek, mivel nem látni teljesen azt, hogy ez a szigeten történt volna, de nagyon sokan azt mondják, és erre források vannak arra, hogy a szigeten is történt, illetve Epsteinnek több ingatlanjába, ami USA-ba megtalálható, ott is történtek ilyen durva bűncselekmények. Ezek mik voltak pontosan, mit tudunk? Hát a pontos részletekbe így nem nagyon tudunk belemenni, ugye a YouTube irányelveivel kapcsolatban, de a lényeg az, hogy szexuális úton, módon lettek bántalmazva gyerekek, ugye különböző rituáléknak lettek kitéve, nagyon sok bejegyzés is van, feljegyzés róla, például pont reggel olvastam egyet, aki egy 20 éves afrikai lány volt, és úgy csalogat, ő már nem gyerek, de ugyanúgy csalogatták Amerikába, hogy itt most modellkedni tud, mivel feltörekvő modell szeretett volna lenni, és úgy csalták oda, hogy itt majd tud modellkedni, meg csak el kell menni ezzel az emberrel oda, meg azzal az emberrel oda, szóval abszolút undercoverbe próbálták nekik eladni ezt az egészet. A lényeg az volt, hogy a hook, a csali meglegyen, ugorjon, és onnantól kezdve azt csináltak velük, amit akartak, mivel idegen környezetben egy fiatal hölgy, úr nem tud egyszerűen mit csinálni, azon kívül, hogy maximum sír, meg segítségért könyörög, de hogyha ilyen emberekkel vagy körbevéve, akkor senki nem fog neked segíteni. Igen, pontosan, és ezekről fájlok is vannak a neten, amit meg tudunk nagyon-nagyon könnyen találni. Hány darab fájl van így összesen? Te utána néztél ezeknek? Én ilyen több millióról hallottam. Több millió, pont előbb néztem a JPEG-et, van, nem is tudom, nagyobb fájlokból van, vagy 50, és van egy, amiben több mint 1.330.000 kisebb dokumentum van még, szóval ember legyen a talpán, aki ezeket egyesével végignézi, de az biztos, hogy lehet belőlük szotyizni, és érdekességeket találni, mivel, és ugye a rémisztő dolog ebben az egészben, hogy ez még csak egy kis töredék. Ez még nem minden, ami napvilágot látott. Szerintem a durvább dolgok még odébb vannak. Hát igen, szerintem ezt nagyon szépen felépítette valaki, de az, hogy milyen okból lehet az elitek, mert ki tudja, nem? Lehet az elitek dobták ki ezt az egész információt, a fájlokat, de miért? Hát, Akarnak valamit, amire készülnek? nem tudom, megmondom őszintén, ugye Trump megígérte, hogy ki fogja dobni ezt az egészet, Hát de ő maga és is szerepelt benne, amit most per pillanat tagadott is igen, csak interjúkba. lehet ez egy olyan Miközben ott van. szituáció volt, hogy elmondta, hogy igen, ezt fogom csinálni, és mérlegelnie kellett, hogy így is úgy is szarul jövök ki az egészből, de lehet, hogyha ezt csinálom, akkor kicsit szarabbul jövök ki. Mert így legalább tudja azt mondani, hogy
Hát, oda voltam csalogatva, hát az a fotó úgy készült, hogy igazából csak eljátszottuk, hogy barátok vagyunk, szóval mérlegelnie kellett neki szerintem a szituációt, hogy melyik az a forgatókönyv, amivel nem jön ki olyan nagy szarba, és szerintem ezt választotta. Igen, meg szerintem csinálhatnánk egy nagyobb kutatást a következő podcastre, ahol itt teljesen átbeszéljük csak a fájlokat, hogy milyen dolgok történtek benne. Elvileg nem szabad, nem, nincsenek úgy kint ezek a fájlok, hogy teljesen láthassuk az áldozatokat. Az az érdekes, hogy így kicencúrázva rakták ki az összes videót, hogy védjék az áldozatokat. Pedig nagyon-nagyon sok áldozat meg is szólalt, hogy ők ott voltak, és hogy mit tettek velük. Igen, hát nyilván ugye emberi jogok, de szerintem azokat az embereket, akik átlag állampolgárok, hétköznapi állampolgárok, őket nyilván kicenzúrázták. Aki akar, az felszólal, aki meg nem, azt szerintem próbálja elfelejteni ezt az egészet, ami történt velük. Bár kétlem, hogyha valakivel egy ilyen nagy trauma történik gyerekkorába, az egyik pillanatra a másikra el tudja felejteni ezt az egészet. Hát semmiképp sem, viszont volt, ami engem nagyon-nagyon lesukkott így a TikTokon, meg az Instagramon, hogy ez nagyon nagy téma most, és amikor bedobott nekem ilyen e-mailezős beszélgetéseket, ott Epstein küldte valakinek, vagy Epsteinnek küldtek valamilyen e-mailbe üzenetet, és olyanok álltak ott, hogy pizza, meg pasta, és aki komolyabban utána néz ennek a dolognak, az tudni fogja, hogy mi a jelentése. Te például tudod, hogy mi volt a jelentése a pizzának? Nem, Vagy a most is akartam pastának? megkérdezni, hogy mit akar, mert nekem a pizza az pizza, a pasta meg pasta. Hát valakit lehet, hogy ez most le fog sokkolni, de például a pizza az a kislányt jelentette, a pasta meg a kisfiút. És olyan üzeneteket váltottak egymással a e-mailen keresztül, hogy nagyon finom volt a pizza. Gondolom, mindenki, amire akar, nem tudom, szerintem nem a Hawaii pizzára gondoltak, vagy a Songokura. Akkor egy bizonyos kódnyelvet is használtak egymás Így, között. igen, erről vannak fönt nagyon, így az Instán körbe lehet nézni, meg lehet találni sokkal részletesebben, hogy minek mi volt a jelentése. Nekem pont ez a kettő jutott az eszembe, mert ez a legdurvább. Mi lehet durvább egy kislánynál, meg egy kisfiúnál? Pizza, meg a pasta, de nagyon-nagyon sok titkos szó volt használva így erre, hogy levelezgessenek egymással. Igen, hát szerintem amúgy tudatában voltak ennek az egésznek, legalábbis Epstein, hogy ez egyszer nagyon balul sülhet el, mivel egy ilyen dolog mehet egy ideig, de előbb-utóbb úgy is kibukik. De miért? De miért bukik ki? Én ezt nem értem. Nagyon sokan megkérdezhetik, oké, egy elit csapatról van szó, ők irányítják a világot, ővéké a világ, azt csinálnak, amit akarnak, nem is történt semmi nagyon sokáig. Hirtelen akkor miért történt valami? Miért van az, hogy így most így kilikelték, meg kiszivárogtatták ezeket az információkat, ezeket a fájlokat a világnak? Hát előbb-utóbb ugye el kellett jönni az időnek, és lehet, hogy pont most volt az az időpont, mivel ez az egész már nem most történt, több mint 5 éve, és lehet pont most volt az az időpont, hogy össze tudták rakni annyi anyagot, hogy azt mondták, hogy na jól van, ezt akkor most megmutatjuk a nagyvilágnak, bár ha jól tudom, már készen voltak ezek az akták egy ideje, csak valamiért nem akarták megmutatni nekünk, de én most megint nyomok egy ilyen visszakanyart, hogy szerintem a Trump volt úgy vele, hogy jó, megígértem, tartani fogom a szavamat, mivel ha jól tudom, most előválasztások is lesznek, és nem akartam megkockáztatni azt, hogy emiatt veszítsen el értékes szavazókat, úgyhogy inkább úgy volt vele, hogy jó, ott van az én nevem is, de az én nevem mellett másik 150 emberé, és akkor ott van nézegessétek, csipegessétek. Igen, ami nagyon érdekes, így maga a sziget témáról, egy kicsit utána néztem ennek az egésznek, hogy az is nagyon furcsa, meg lehet, hogy egy másik téma, meg egy másik podcastben átrágjuk még jobban, de hogy ilyen összeesküvési elméletek is nagyon vannak azzal kapcsolatban, hogy nagyon furcsa, hogy ez a sziget az úgy néz ki, mint a Nickelodeonnak a logója. Mm. Nem tudom, hogy te ezt észrevetted-e. Igen, láttam meg, hogy a SpongeBob kockanatrágnál bikini fenék, és akkor ott is ugyanúgy néz ki a sziget. Meg, hát sok ilyen van, igen, igen. Meg mesélted nekem, ugye szerintem aki tud erről az egész sztoriról, meg a szigetről, mi jut eszébe először? Milyen ház, milyen színű, hogy Hát ez néz a ki? kék csíkos ház, igen, és itt meg is És mit mondtál ragadom nekem? az alkalmat, srácok. Igen. Képzeljétek el, ma reggel nézegettem ugye adatokat, kutakodtam, kicsit utána néztem az ügynek, mit merre, és az egyik weboldalon szörföztem, és ide be fogom vágni azt a képet, amit bedobott. Hát
megmondom őszintén, aki tudja, az tudja, aki nem, az írja be, hogy Epstein Island, és meg fogja találni. Igen. Úgyhogy Tehát igen, van, igen. szerintem ezt majd egy kicsit jobban átrághatjuk, hogy az összeesküvési elméleteket egy külön podcastban, mert szerintem erről az egész témáról órákig lehetne beszélni. Szerintem folytassuk maga az emberrel, Jeffrey Epsteinnel. Szerintem térjünk rá arra a részére, hogy letartóztatás. Igen. Miért volt ez ilyen fontos pillanat? Hát akkor hitték azt szerintem, hogy na most megvan. Ugye eléggé enyhítő körülmények között kapta meg az első börtönbüntetését, ugye 2008-ban. Azt olvastam, hogy még dolgozni is kiengedték heti 6x12 órára, ami nem tudom, hogy melyik másik állampolgárral fordulhatott volna elő, mivel azért ez egy eléggé enyhítő körülmény, mivel konkrétan akkor visszament aludni a börtönbe, meg enni, aztán jó idő. Annyival nem különbözött egy átlag embernek az életétől, meló, meg haza, és ennyi. És ugye 1 éves börtönbüntetés volt akkoriban, ami azért nem egy túlnyomó büntetés, megmondom őszintén. 2008-ban vagy 2019-ben tartóztatták le? Először 8-ban, aztán 19-ből lett a második. Ja igen, az első letartóztatás volt az, ami 2006-2008 között történt Floridában. A második volt 2019-ben, viszont az már szövetségi ügy volt. Igen. Ja, ez Hát ott nagyon már érdekes, szerintem tudták, hogy nincsen visszaút. igen, mondjuk ez így nagyon sokkoló, hogy 2008-ban ilyen vádalkú fal csukták le, és hazajáratot, meg ilyenek, szóval ez nagyon, nagyon kemény. És a másik Igen. letartóztatás 2019-ben volt, az volt az igazi, meg az egyetlen letartóztatás. Hogy akkor ott miért? Ott miért volt az, hogy Franco letartóztatták? Megmondom őszintén, valószínű kibukott ott valami, vagy úgy voltak vele. Azért ugye a két időpont között eltelt 10 év. 10 év nem kis időintervallum. Szerintem ott már történtek olyan dolgok, meg olyan információk jutottak a hatóságok fülébe, hogy úgy voltak vele, hogy értik, hogy milliárdos, meg hogy befolyásos, de ezt most már nem hagyhatják, mert konkrétan emberek több százainak az életét teszi tönkre. Igen, meg azért letelt a kettő letartóztatás között 11 év. Ki tudja, hogy a közben mik történhettek még. Hát valószínűleg nagyon sok minden. Ja, Úgyhogy igen. És ami még nagyon fontos, ugye az halálának a körülményei, ami itt történt a börtönbe, hogy elromlott a kamera, 6 órán keresztül az őrök pont bealudtak, mivel ugye egész napos megfigyelés alatt kellett volna lennie Epsteinnek, de az őrök akkor pont elaludtak, meg pont a kamerák is elromlottak. Úgyhogy megmondom őszintén, mindenki gondolhat, amit akar, de ezek nagyon érdekes tényezők. Egy pont ilyen emberrel, aki extra megfigyelt, ilyen hibáknak nem szabadna előfordulnia egy ilyen személlyel. igen, viszont én azt is olvastam az interneten, hogy két opció is van, hogy mármint alapból két opció van, hogy él vagy meghal, viszont mind a kettőre föl lehet tenni kérdéseket. Én olyat láttam, ugye, hogy elvileg ő öngyilkos lett és felakasztotta magát, Uh-huh. és hallottam arról, hogy felakasztásnál két csigolyája tört el, viszont utána meg pletykák terjedtek arról, hogy neki három csigolyája tört el. Szóval Uh-huh. ez fölteszi azt a kérdést is, hogy oké, érdekes, lehet öngyilkos lett, megölte magát, de érdekes, hogy pont bealudtak az őrök, ahogy az előbb is mondtad, meg a kamerarendszer is leállt, akkor lehet, hogy megölték, de az is lehet, hogy még él, nem? Szerintem simán benne lehet a pakliban az, hogy él, és hogy kiuttatták abban a 6 órában, amikor a kamerarendszer nem működött. Igen, lehet, de én azt a kérdést tenném fel itt, hogy kinek állt volna szándékába, hogy kiutassa ezt az embert. Mivel pozitívuma inkább abból származott volna az embereknek, legalábbis a résztvevőknek, hogyha eltávolítják őt, mivel nem tudott volna akkor vallani ellenük, mivel ugye ezáltal nagyon sok minden most a kamforba vezet. Vannak olyan dolgok, amiket valószínűleg el tudott volna mondani, amire nincsen bizonyíték, de lehet belement volna egy olyan vádalkuba, hogy jó, akkor most minden A-tól Z-ig elmondok, és ezzel szerintem tisztában voltak azok az illetők, hogy ez megtörténhet. Ez egy lehetséges forgatókönyv lehet, és úgy voltak vele, akkor tegyük el lábalól, már úgyis mindegy. Igen. Szerintem ez egy nagyon-nagyon mély téma, amiről órákig is beszélhetnénk, és
ennek egy záró mondatot annyit tudnék hozzáfűzni, hogy ez nem csak egy ember története volt, hanem ez egy rendszernek a tükre volt, és hogy itt az a kérdés, hogy bele fogunk-e nézni, vagy hagyjuk elszállni ezt az egész témát. Igen. Tanulunk-e belőle, vagy megyünk tovább? Így van. Itt szerintem a következő podcastben csináljuk meg a fájlokról való kis beszélgetésünket, ahol megpróbálunk bevágni pár fájt, amit találunk az interneten, és azokat próbáljuk kielemezni sokkal mélyebben. Igen, Mit szólsz hozzá? mindenképpen. Mindenképpen. Kolléga úr. Mindenképpen. Viszont ezt a videót itt most lezárjuk. Nagyon szépen köszönjük a figyelmet, köszönjük, hogy végighallgattatok minket. Hogyha érdekelnek még ilyen kicsit mélyre menőbb témák, akkor nyomjatok egy lájkot, és nyugodtan írjátok meg a komment szekcióba, hogy milyen videót látnátok-e tőlünk, akár Epsteinnel kapcsolatban, vagy más Illuminati. Illuminati, más különböző témákkal kapcsolatban, mivel mindenről elmondjuk a véleményünket, amikről szeretnétek hallani, úgyhogy bátran, srácok. Ja, meg a feliratkozást ne felejtsétek el, csak hogy lássuk azt a visszajelzést, hogy jól csináljuk a dolgunkat. Úgyhogy köszönjük szépen, srácok! További szép reggelt, napot, estét, akkor függ, hogy Jó mikor néztek éjszakát. a videót. Úgyhogy majd jelentkezünk. Peace! Császtok!